Sziasztok! Ebben a videóban az európai bölény kerül bemutatásra. Története igencsak megközelíti a legközelebbi rokonának a történetét, sőt, talán mondhatni, hogy bizonyos szempontokból el is hagyja azt, hogyha nem is ugyanazon okok miatt. Kezdjük az elején a dolgokat, mindenképp érdemes végighallgatni. Tudományos neve Bisonbonassus, és a párosúlyú padlások rendjén belül a tülkösszarvak családjába és a tulokformák alcsaládjába tartozik. Az 54. részben bemutatott amerikai bölénynek annyira közeli rokona, hogy a két faj kereszteződhet egymással, és a született hibrid utódok továbbra is tovább szaporíthatóak. Emiatt egyes tudósok nem külön fajnak, hanem egyetlen faj külön alfajainak tartják őket. A tudomány számára elsőnek az oly sok állatot leírt Carl von Linné, más néven Carolus Linnaeus írta le 1758-ban a Systema Naturae 10. kiadásában. A fennmaradt európai írások szerint a bölényt az ókorban a görögök és a rómaiak már a II. Században Bison néven írták le, viszont már a Krisztus előtti 4. századtól használatos volt a Bonassus megnevezés is. Az angol megnevezése a Wisent az óangol nyelvből maradt meg, amely feltehetőleg az ősgermán nyelvből vette át, amely pedig feltehetően az óészaki nyelvek Wisundur elnevezéséből származik. A bölény lengyel elnevezése a zubr, és ehhez hasonló minden szláv nyelvben, románul pedig zimbru. Valamikor 3 alfaját tartották számon, de ezekből 2 mára már teljesen kipusztult. Az első leírt alfaj, amelyet emiatt nominális alfajnak neveznek, az európai síksági bölény, és ennek a leírása Linnaeus nevéhez fűződik. Ezt az alfajt fogom bemutatni ebben a videóban, de előtte viszont a 2 mára kihalt alfa is érdemel néhány szót. A másodiknak leírt alfaja a kaukázusi bölény, Bisonbonassus caucasicus, amelyet alfajként 1904-ben írt le 2 orosz tudós, Turkin és Satunin. Ennek az alfajnak a leírás idején már csak kevesebb mint 1000 példánya élhetett, és 1927-ben az orvadászok lelőtték az utolsó 3 példányát is, vagyis 1927-ben kipusztult. Élőhelye valamikor a Kaukázus környéke volt, vagyis Európa délkeleti határán és a hegység európai és ázsiai részén is élt. Fogságban a leírások szerint egyetlen bikája élt, amely 1907-ben született, és 1908-ban szállították Németországba, ahol 1925-ig élt. Fogságban több síksági bölény tehénnel is párosodott, így ez az egyike annak a 12 bölénynek, amely a meglévő hibrid populációk őse. Ezektől a leszármazottaktól egy csoportot amerikai bölényekkel keresztezve 1940-ben szabadon engedtek a kaukázusi bioszféra rezervátumban. Később tovább növelve a szóban forgó állományt európai síksági bölényekkel, majd további hibridekkel a kaukázusi és európai síksági alfajok keverékéből. Ide küldött, pontosabban Azerbajdzsánba egy példányt a Marosvásárhelyi Állatkert 2023 őszén. Az utolsónak leírt kárpáti bölény, a Bisonbonassus hungarorum valamikor a Kárpát-medencében és annak környékén volt elterjedt. Utolsó példányát 1852-ben lőtték le Máramarosban, vagyis kipusztulása 75 évvel korábban előzte meg az imént említett kaukázusi bölényt. Külön alfajként 1946-ban írta le Krecói Miklós Széchenyi-díjas magyar geológus, paleontológus és paleontropológus, viszont sokáig nem vették komolyan. Krecói Miklós nevéhez fűződik amúgy a 12-8 millió év közötti rudabányai ősi emberszabású főemlős leletek közzététele is, amelynek típus példányát Rud 1-et, a becenevén Rudit új fajként Rudapithecus hungaricus néven írt le 1967-ben.
Rudabányán azóta is ásatások folynak, és a több mint 200 lelet 35 és 8 millió év közötti. Visszatérve a Kárpáti bölényre, 2014-ben egy program indult el a Rewilding Europe és a Természetvédelmi Világalap közreműködésében, hogy a valamikori elterjedési területére visszatelepítsék a kárpáti-alfaj hiányában az európai síksági bölényt. Ennek keretén belül engedett szabadon 2023 őszén a miskolci állatkert is bölényt. 2019-ben az Őrségi Nemzeti Parkba is visszatelepítettek néhány európai síksági bölényt. Érdekességképp Mátyás király korában a bölényvadászat még közönséges eseménynek számított, és a valamikori moldvai fejedelemség címerében ennek a bölénynek a feje volt látható, habár itt megoszlanak a vélemények, mivel mások szerint a címerben az őstulok feje van. Visszatérve a nominális alfajra, bizony ez is kipusztult a vadonból a múlt század elején. Utolsó vadon élő példányát 1921-ben lőtték le a lengyelországi Białowieża erdőben. A lengyelül Puszca Białowieża a mai Lengyelország és Fehér Oroszország határvidékén fekszik. Tulajdonképpen így a legutolsó vadon élt európai bölény az 1927-ben Kaukázusban levadászott kaukázusi alfaj volt. 1923-ban az Amerikai Bölénytársaság példájára megalakult Berlinben az Európai Bölény Megőrzésének Nemzetközi Társulata. Ennek az alapítói az európai állatkertek igazgatói voltak, és a társaság első elnöke, a frankfurti állatkert igazgatója, a kezdeményező Kurt Primel volt. A társaság két úton indult el a bölény megmentésében. Az egyik vonal a tiszta genetikát támogatta, a másik az amerikai bölénnyel való keresztezés gyorsabb módszerét. A másodiknak a fő megálmodója a berlini állatkert igazgatója Lutz Heck volt, aki megnyerte a projektjéhez a harmadik birodalom második emberét, Hermann Göringet. A program szorosan kapcsolódott a Heck marha kitenyésztéséhez is, amely célja az őstulok felélesztése volt. A második világháború vége után viszont már kizárólag a tiszta leszármazással rendelkező törzskönyveket ismerték el. 1950-re kizárva minden állatkertből a hibrid egyedeket. Ez azt jelenti, hogy az összes ma élő európai síksági bölény törzskönyvvel elismert alfaja mindössze 7 egyedtől származik. Az első két bölényt 1929-ben engedték szabadon a Białowieża erdőben, ahol 1964-re már több mint 100 egyede élt. A Kaukázusban az orosz visszatelepítési program keretén belül hibrideket engedtek szabadon, amelyek mai napig szaporodnak ott. Az európai bölény Európa legnagyobb méretű szárazföldi emlőse. A bikák hossza akár átlagosan 2,8 és 3,3 méter között van, 30-92 centis farokkal. A tehenek hossza pedig 240 és 290 cm közötti. Marmagasságuk 160-195 cm közötti a bikák esetén, és 150-180 közötti a teheneknél. A bikák súlya átlagosan 400 és 920 kg között mozog, de elérhetik az 1 tonnát is. Míg a tehenek kisebbek, súlyuk 300 és 540 kg között mozog. Viszont léteznek feljegyzések olyan európai síksági bölényről, amelynek a súlya közel 2 tonna volt, és olyan kaukázusiról, amely 1 tonnát nyomott. Habár marmagassága átlagosan nagyobb, mint az amerikai bölényé, a súlya átlagban mégis kisebb, mint az amerikai rokoné, mivel az zömökebb. Az amerikai bölényhez képest a szőre is több helyen rövidebb, de hosszabb a farka és a szarvai. Történelmileg a síkvidéki európai bölény elterjedési területe magába foglalta Észak-Európa síkvidékeinek nagy részét, a Közép-hegységtől a Volga folyóig és a Kaukázusig. Ugyanakkor keleten elérte a Bajkáltót és az Altáj-hegységet. Svédországban nagyjából 9000 évvel ezelőttre teszik a jelenlétét, Dániában 1000 évvel korábbra.
Az olasz és az ibériai félszigeten, valamint a brit szigeteken nem mutatták ki jelenlétét, habár az utóbbi területén találtak vitatott sztyeppei bölény és pleisztocén erdei bölény fosszíliákat. A pleisztocén erdei bölény kipusztult már közel 40 000 évvel ezelőtt, míg a sztyeppei bölény 7000 évvel ezelőtt pusztulhatott ki. Az európai bölény viszont a középkorban még megtalálható volt, Finnországtól Bulgáriáig, Franciaországtól az Altáig terjedő területeken, míg a 20. századra már csak az említett Bialowieza erdőben és a Kaukázus északi környékén maradtak kis populációi. Csordákban élő állat, csordái vegyesek, felnőtt tehenekből, bórjaikból és fiatal egyedekből állnak, beleértve a 2-3 éves bikákat. A csordák mérete a területtől és az élelemforrástól függ, de átlagosan 8 és 13 állat között lehet. Ezek mellett a bikák külön legénycsordákban élnek, de mivel ez átlaggal számolva 2 bikát jelent, ezért nem igazán nevezhetők csordának. Ezek a csordák nem jelentenek feltétlenül családi csoportokat. Különböző csordák néha találkoznak egymással és keverednek. Mindenik megy a számára megfelelőbbel tovább. A csordában levő idősebb és erősebb nagyobb bikák legelészés közben a csorda külső szélein legelnek, hogy veszély esetén védeni tudják a többi tagot. Szerepük kiterjed a párzási időszakban levő versengésre is. A bikák teritoriuma a koruktól függ. Az 5-6 éves bikák nagyobb területet járnak be, mint az idősebbek, de amúgy nem területvédők, és a csordák területei is nagyban átfedésben vannak. Ezek fő részét pedig mindig az ivóhelyek és a közeli legelők határozzák meg. Főképp füvekkel táplálkoznak, de megeszik a friss hajtásokat és a leveleket is. Ebből nyáron a felnőtt bikák megesznek naponta 32 kilót. Télen sokszor szénával etetik a vadon élő egyedeket is, így az ilyen etetők körül nagy csordák alakulhatnak ki. Például Lengyelországban a bölények téli etetése már a középkor óta folyik. Vízre minden nap szükségük van, ezért télen a patáikkal törik fel a jeget. A párzási időszakuk augusztustól októberig tart, és ilyenkor az idősebb bikák is csatlakoznak a csordákhoz, és kizárólag a párzás ideje alatt védik az ivarzó teheneket más bikáktól, így a fiatalabb 4-6 év közötti bikák nem rúghatnak labdába. A vemhességi idő plusz-minusz 264 nap. A szüléshez a tehén külön válik a csordától, és általában egy nemtől függően 24 és 28 kg közötti borjút szül, de ritkán megtörténhet, hogy 2 szülessen. A borjú pár órával a születése után már követi az anyját, és az elválasztása 6-8 hónapos korában történik. A tehenek kb. 3 éves korukban érik el az ivarérettséget, a bikák viszont hamarabb, akár 2 éves korukban elérhetik, de 6 éves koruk előtt úgysem szaporodnak az öregebb bikák jóvoltából. Az európai bölények fogságban akár 30 évig is élhetnek, a vadonban viszont ez szokásos módon rövidebb idő, 18-24 év közötti. A szaporodó képességük eltér az életkoruktól, ugyanis a tehenek általában 4 és 20 éves koruk között szoktak szaporodni, míg a bikák 6 és 12 éves koruk között. Mint említettem már, a modernkori populációkat 2 különálló vonalon vezetik és szaporítják. Az egyik kifejezetten az európai síksági bölény genetikájával rendelkező egyedekből áll, amelynek őse 7 egyed volt, a másik pedig a kaukázusi vegyes állomány, amelynek fő őseit 12 egyedre lehet visszavezetni, köztük az említett kaukázusi bika, a másodikat viszont jelen pillanatban nem tekintik külön alfajnak, kivéve néhány tudóst, mivel genetikájuk vegyes. Egy szűk populáció vizsgálatai alapján beltenyészetre utaló jeleket csak limitáltan találtak, amely kismértékben befolyásolja a tehenek csontjainak növekedését és a borjú pusztulást, de a genetikai variabilitás csökkenőben van.
1951 óta több helyre is betelepítették őket, és telepítik újabb országokba. Olyan helyekre is, ahol azelőtt nem éltek bölények. Így jelenleg európai síksági bölény populációk több országban is élnek. Ez jelen pillanatban 47 vadon élő csordát jelent. 2019-ben a teljes populációt 7500 egyedre becsülték. Ennek nagyjából fele Lengyelországban és Fehéroroszországban volt, a teljes populációnak pedig több mint 25%-a lengyel oldalon élt. A Természetvédelmi Világszövetség 2020-as jelentése szerint a felnőtt egyedek száma 2518 volt és növekvő tendenciát mutatott, ezért átsorolták a sebezhető kategóriából a mérsékelten fenyegetett kategóriába. Az Európai Bölényvédelmi Központ számlálása szerint jelen pillanatban a bölény populáció 9558 egyed, amelyből 1805 egyed fogságban él, 487 egyed félig szabad körülmények között, és 7266 bölény pedig szabadon. 2019-ben az Őrségi Nemzeti Parkban a Kondorfa település határán található Hegyvölgy nevű területre is visszatelepítettek néhány egyedet, néhányat pedig a Körös-Maros Nemzeti Parkba. Mivel a legtöbb visszatelepített csorda erdős területeken él, ahol télen kevés táplálékot találnak, ezért hajlamosak kivándorolni a legelőkre is, ahol konfliktusba kerülnek az emberekkel. Ezért szükség lenne több olyan védelmi területre, amelyben nagyobb legelők is tartoznak. A bölény az emberiség történetének számos művészetében is képviseltette magát, például szobrokban, festményekben, fényképeken, üvegművészetben és egyebeken. A 19. és 20. században készített bölényszobrok továbbra is számos európai városban megtalálhatóak, és ezek közül a legfigyelemre méltóbb a Zichy Mihály által tervezett Spalái bölényszobor 1862-ből, valamint az August Gaul által 1910-1913-ban készített két kieli bölényszobor, de más alkotások is láthatók Európa szerte, és irodalmi művekben is megtalálható. Az európai bölényt Lengyelország és Fehéroroszország egyik nemzeti állataként tartják számon. Megtalálható sok város és család címerében, mind a mai napig. Lengyelországban egy 14. századbeli recept alapján Zubrovka néven ízesített vodkát gyártanak 1928 óta, amely a világ legismertebb lengyel vodkája. A spanyolországi Altamira barlang az őskőkorszaki művészet egyik legfontosabb lelőhelye, és a barlangrajzokon a mamutok mellett bölények is láthatók, ahogy a franciaországi Lescauy barlang falain is. És úgy tűnik, hogy az akkori művészek meg tudták különböztetni már az európai síksági bölényt és a sztyeppei bölényt. A magyarországi állatkertek weboldalai szerint csak a Miskolci állatkertben találtam európai bölényt, amelyet a tavaly meg is tekintettem élőben. Viszont ha Erdélyben járnátok, akkor a Marosvásárhelyi állatkertben megtekinthetitek úgy az európai bölényeket, mint az amerikai bölények erdei alfaját is. Ezennel elköszönök. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Szép napot mindenkinek!